Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Két nagyon érdekes autó áll mögöttünk, az egyik az annyira pici, hogy Csabi nagyjából az egyik kamerából ki is takarja, a másik pedig egy olyan kellemes Renault 5-ös, amihez szerintem mindannyiunknak van valami kis kötődése, nekem volt ilyenem, úgyhogy én nekem nagyon, igaz, hogy dízel sajnos nem ilyen jó benzines, de volt ilyenem, nagyon szerettem, azzal fogunk majd kezdeni, és aztán áttérünk majd egy különleges tuningolt kis 500-asra, amivel nagyon-nagyon bízom benne, hogy legalább lélekben megközelítjük az 595-nek a teljesítményét, de ez majd egy kicsit később. Kezdjünk először a Renault 5-össel. Csabi, ha jól tudom, te tudsz róla többet. Én tudom, nekem volt nagyon menő kis 1.5 dízelen belőle 3 ajtóval. Nagyon szerettem, szét is rúgtam, mint annak a rendje, mert nem az enyém volt, hanem az akkori barátnőm családjáé, és hát odaadták, hogy használjam. Ez lehet, hogy egy hiba volt. Melyik barátnőd volt? Ildikó, szerintem róla nem is tudsz. Ez annyira régen volt, hogy tán még azt... Hogy tudsz 100 nevet megjegyezni? Ezt a szemétládát. Dinoszauruszok idejében volt még, kérlek szépen, és hát rendesen meggyaláztam, de félre a történelmet, ugye? És te mit rögsz ott a kamera mögött? Az autót. Az autót. Hanyadik feleséged volt ez? Na! Ez egy jó műsor, már látom. Csabi, mesélj erről a verzióról, hogy milyen motor van benne, és mit kell róla tudnunk. Ez a Renault 5-ös egy nagyon kedves barátomé, akivel az is közös, hogy mindkettőnknek az első autója egy Renault 5-ös volt. Egy időben gyakorlatilag nem ez, hanem neki is volt egy piros, meg nekem is. Nekem az egy 1.4-es benzines volt. Ez annak a sportverziója, ugye abból kétféle volt a 1.7 szívó, a GTE, ő az, vagy volt az 1.4-es turbo, Úristen, a GT turbo. Igen, ugye ez is, mint a Honda CRX, meg ezeket akkor tájt ilyen kis guruló koporsónak hívták, mert elképesztően ment. A GTE az ugye egy kicsit nagyobb hengerűrtartalmú, kicsit nyugodtabb, de hát azért a maga idejében az a 100 lóerővel, amivel bír, azért egy elég dinamikus autónak tűnt. Ugye nekem az 1.4-es az volt 68 lóerő. És a turbós meg 120 talán, ha jól igen, emlékszem. A turbós 120. Ott többféle teljesítmény szint volt. Annyira menő reklámfilmje volt egyébként, ilyen színpadon csúszkáltak ide-oda. Amikor megkaptam a dízelt, akkor elkezdtem nézegetni, hogy a turbósnak milyen a reklámfilmje. Nem túl rég. Azt hittem. Ez lehetett a baj, hogy én azt gondoltam, hogy ezt ugyanúgy lehet hajtani, de aztán nem. Nem túl rég voltam egy Renault Classic rendezvényen, és ott ki is próbálhattam így többfélét is egyébként. Nagyon durva. Azt egyébként, hova szoktál mutogatni? Ide. Ide vissza tudjátok nézni, hogy János különböző turbós Renault. Volt egy ilyen Renault Turbo rendezvény, mert akkor volt a jubileum, hogy a Renault F1-es turbomotornak a bevezetése, és akkor kipróbálhattunk egy ilyen a Renault Classic által restaurált GT turbóba ültem, elég durva volt. Az durva lehetett. Igen, tehát full új állapotban. Ez annál finomabb, igen. Tehát ugye szívómotoros, viszont az 1.7-es, ami akkor tájt nagy volt. A kaszni nagyon kicsi, nagyon könnyű, rengeteg élmény van. Hát mondjuk az, hogy túléltük azt az időszakot, azért az nagyban a szerencsének is köszönhető, de itt vagyunk, úgyhogy ez már a múlt. Nekem ez a motoros időszakomra volt jellemző egyébként, igen. Úgyhogy én nagyon-nagyon várom, és nagyon nosztalgikusan közeledek az autó felé. János, neked a úton kívül ilyen korú ötösből? Egy barátomnak volt, egy nagyon régen barátomnak volt, azt hiszem neki is valamilyen 1.4 szívó-szerű. Egyszer emlékszem rá, hogy valahol a Balaton környékén egy árokba félig beleállva szereltem, mert ledobta az égszíjat magáról, tehát hogy alatta feküdtem, miközben többiek a Balatonparton egy strandon lubickoltak. Én voltam az egyedüli, aki értett ehhez, és akkor alatta feküdtem, hogy megcsináljam. De megcsináltuk egyébként. Csodálatos nyaralás, idősebb Jani bácsi emlékei. Igen. És milyen jó járta, hogy értesz hozzá. Igen. Még szállást se kellett neki fizetni, mert éjjel is a kocsi alatt feküdt. Ne, egyébként szerintem viszonylag egyszerű volt megszerelni.
Pedig a francia autókra régen ez nem volt. Nem volt. Hát igen, de azért ezek még nem voltak nagyon szétbonyolítva. Igen. Úgyhogy alapvetően ilyen emlékem van, meg ez a rendezvény, Hát ahol meg ugye viszont te Peugeot 205-ös párti voltál, Igen. meg volt a másik Nem párt. párti, olyan lett. Jó, de azt mondom, hogy ez a kettő volt, ami Igen. akkor tájt A ugye harcosok, igen. Igen, 205 GT-be ültem sokat én. Játsszuk le, akkor ki kezd a Renault-val. Egykörös lesz a műsor, és egy körös, a tulajok azt mondták, menjünk kettőt. Egy vagy kettő, ezt döntsük el, nekem Döntsük mindegy. el. Mehetünk kettőt, hát most annak jól áll a kettő, azzal meg élmény lesz átmenni a sikánon. Bár nem kell kormányozni, olyan keskeny Hát elfér. egyenesen. menjetek kettőt, ahogy szeretnétek, és ki megy kettőt. Jó, hogy én döntök. Hát jó esetben. Megyek én először, és akkor utána majd felszívja magát. Jó. addigra. Jó. Jó, melegítsd meg azért mindenféleképpen. A vízre, Közfelkiáltással 2 kört akarnak küldeni a tulajok mindkét autóval, úgyhogy úgy tűnik, hogy 2 kör lesz, mert a versenyzőink is úgy tűzoltóból döntöttek. annyi van benne, hogy én kicsit kezdek félni. Minden oldalon egy palack. fő a biztonság. És a víz meg olajhőfok is legyen rendben, Nekem rendben van. mielőtt felszállsz. Mielőtt megtaposod. Jó? Ez ilyen klasszik Nem kagylódás, igazán értettem, mit keres valahol a nadrágjában, de rájöttem, hogy az övet próbálják bekötni. Csak így a nappal szembe ezt erős határesetnek gondolnám, hogy ez az adás ne csak arról szóljon, hogy belém rugunk. Rúgjunk már beléjük is. Van. Hát de ez, hogy mindenhol. Armageddonra készül a Peti. Ha nekem ilyen kormányom lett volna annó, Hát ez a GTL meg a turbónak hát ez volt. szemétség, nekem valamilyen nagyon pudré volt. Ennyi, hogy itt Szerintem igen. van benne olaj. Emlékszem, mikor belevartam, hát értek hozzá persze, amikor belevarrattam a hangládákat hátra, Igen. akkor már motorját se lehetett hallani, mert akkor meg a zene szólt benne úgy, mint a muszáj lenne. Nekünk volt benne mélyláda is, kérlek szépen. Az hangfalak, mélyláda, minden. Ezt még ennek az autónak a kedves tulajával közösen hebrákoltuk bele a mélyládát. Úristen, voltak sztorik. Igen, azért ezekben az időkben még az én barátaim is azt gondolták annó, hogy így értünk az autókhoz, illetve hát nekem csak a dumám volt akkor is nagy. Hát ez Hozzáértésem nem az a minimális. értés, ez a Akarat. pénzügyi keret. Igen. Árultak már akkor is komoly hangládákat, csak az pénzbe kerül. Meg emlékszem, ablak sötétítés volt nálunk, akkor nagyon-nagyon menő, és úgy sikerült az ablak sötétítés, hogy nem hogy levegős volt a fólia, amit sikerült fölrakni, hanem egy levegő volt az egész, érted? Tehát annyira kellemetlen volt, és minden ilyet. Úristen, a zene az nagyon fontos volt, a különböző ilyen otthonról lett cibált videóton, hangfalak a csomagtartóban, meg borzasztó kínosak voltunk. Aztán utána a Renault után volt egy Y Fire, egy 1 literes, az anyámé volt, képzeld el. Kis 1 literes Lancia Y, Nem 1-1 vagy? lehet 1-1. Ez a 55? Hát valamilyen ilyen borzadom. És akkor azzal voltam még nagyon kemény, mert az már ugye még jobban forgott, és azt használtam sokáig, és utána eladtuk, és 3 hét múlva hozta vissza az új tulaj, hogy hengerfejes. Ajjajjaj. És akkor mondta neki most a apám, hogy ja, hát nem kellett volna széthajtani. Hát ugye? Nagyon mokány. Jó a kiállása. Meg egyébként azért ez még mindig egy jó forma. Igen. Hosszú a váltó. Igen. Itt azért a harmadik az csak hírből kell majd az egyenesbe. Fú, nagyon imádtam ezt az autót. Nagyon jó is volt. Annyi mindent vittem vele. 80-as évek közepétől volt, nem? Körülbelül 87, Igen, ugye ez a Super 5-ös, ugye ez már második generáció volt a Renault 5-ből. Igen. Nyilván, mert ugye 70-es évek vége volt az első, még Igen. ami még forma még ilyesmi ilyen volt, csak kocka kicsit azért. gömbölyöbb volt Igen. az ízvilág. Ez a Super 5-ös volt, Igen. a 80-as évek második fele, Igen. 90-es évek eleje. Az a mozgásnál is látszik, hogy a súly az jó, hogy nincsen.
Kevés az olyan autó, amin hallani, hogy gyorsít még a kanyarig. Igen. Úgyhogy, de emlékszem, még az üléseket is úgy szedtük ki be, mert kutyát vittünk benne, meg anyukámnak árut, meg mindent is. Meg persze osztálytársakat fuvaroztam, minden volt. Az az alap. Aludtunk is benne még éjjel, volt, úgy mentünk ezzel kempingezni. Én emlékszem, hogy ezzel mentem a érettségi előtt a szerenádozásra az osztálytársakkal. Csupa jó emlékek. Első kör 54.965, Hoppá. összidő 1.42.957. Hoppá. Hát a korábban tesztelt Daihatsu Applause az ugye 55.1, tehát annál mindjárt 2 tizeddel jobb, de van egy Mitsubishi Evo, aminél csak 4 tizeddel lassabb. Így van egy Evo 6 Tomi Makinen, amivel 4 tizeddel lassabb csak nála. Mindegy, nem akarom mondani, az kihez kötődik. Szerintem menjél is. Ez az alapjárat. Az a jó. Akkor a rakétamódot bekapcsoltad. Egész jó az idő. Igen? 54.9. Bútorom is a vezetési pozíció. Milyen? Egekben van a kormány. Igen. Magassági kormány. Majd Ja, nézd meg. látom. Középső nincs ott. Jó. Többi nincs. Kicsit hamarabb kell mindenre rákormányozni, mert ugye lecsúszott az ívről, de utána betapad. Jó. És sikámba főleg egy picit hamarabb próbálj bekormányozni, különben elcsúszik az óra. 54.965, ami azt jelenti, hogy 2 tizeddel lassabb csak, mint egy Infiniti M35 hibrid, amit ugye híresen tudjuk, hogy milyen jó kezelsz. Igen. Az én Evo 6-osomnál is csak 4 tizeddel lassabb, de megveri öcsi Applausát, ami ugye nem olyan régen volt. 2 körön van még egy érdekes eredmény, hogy 2 körön közel azonos időt megy a Can-Am Maverickkel például. Tehát... Szerintem, hogy folyamatosan melegedett bele rajta a gumi. Aha. Tehát szerintem lesz ez még jobb. Összességében nekem ez így is tetszik. Meg ilyen 5000-ig mertem csak forgatni. Alapvetően vicces, mert mondtam neki, hogy a Bútor Robis vezetési stílus. Már Robi szokta tudod mindig így magyarázni, igen, így megyünk. Igen, na itt igen. a kormány, itt fenn az egekbe. Igen. Úgyhogy kicsit messze van és ilyen marha magasan. Aha. Ugye szokni kell, hogy ilyen messze van, de jól át lehet menni a dolgokon. És alapvetően ez a 100 lóerő környéke, ez ilyen? Hát igen, nem az a hanyattesős dolog, de viszont viszi előre. Mondjuk tényleg ebből a szempontból, ha végig gondoljuk, ugye öcsinek az Applause az is 105 lóerő volt, nem? Igen. Tehát, hogy ott a 2 tized, akkor ezek közel azonosat tudnak. Úgyhogy jól nézett ki, meg ahogy te is mentél, jól néz ki. Kemény. Szerintem egyen jobb gumit is elviselne. Hogy jobban tapadna az eleje, akkor még gyorsabb lenne az egész. Ő is elváltja 5000 környékét. Tehát soha nem volt az az érzésem benne, hogy olyan kezelhetetlen vadállat. Aha. Úgy el lehet vele. Nagyon ügyes. Jól néz ki a pálya. Meg jó, ez a szín, ez jól áll neki nagyon. Drónt elvesztettük. Úgy néz ki. Úgy látom, elfáradta magát. Most már harmadikba próbálja. Igen. Most meggurította. Első kör 55.709, Te nyerted? összidő 1.43.919. Mind a kettőt te nyerted. Az Én nyertem! Az elsőt 7 tizeddel, aztán még 3 tized, a vége 1 másodperc. Megmondom neki, hogy nem volt rendes Renault 5-ös tulaj. Óvást fogok meg. Igen. Óvást fogok meg. Látod, ezért volt Peugeot, mert ezeket R5-ös tulajosok ezek.
Ugye? Csirkék. Kivéve én? Igen. Én kemény voltam. Igen. De olyan, hogy alacsonyan ül, nem? A kis buszból mindjárt kiszáll. Igen. Ja, jó mélyen ülünk. Hagyjam járni? Leállítsam. Ne járjon, ha fogy a benzin, ugye? Figyelj, vannak R5-ösök, amikkel jó mész, de ez nem az. 7 tizedet kaptál az első körön, és 1 másodperc lett a vége a különbségnek, de alattad is jól mutatott, inkább az élményekre vagyunk kíváncsiak, hogy láttuk, hogy azért mosolyogsz benne, tehát Abszolút. az élmények visszajöttek. Hát sajnos az én régi R5-ösöm azért nem volt ilyen. Nem, tök jó volt. Nyilván meg kell szokni azt, amit Jani annyit mondott, mikor kiszállt, hogy ugye hamarabb rá kell kormányozni, és az tényleg így van, hogy rákormányzol, és utána mozdul, csak az eleje ott van egy kis késés, igen. De egyébként ugye a stabilitás az teljesen rendben volt, úgyhogy látszik azért akkor tájt, hogy kevesebb motorerőből is lehet azért élménydús autót hozni. Manapság, ami 100 lóerős, az nem szokott akkora élményt hozni, mint ezek az autók. Hát csak ezért utaltál arra, hogy örüljünk, hogy túléltétek az időszakot, mert a kevesebb lóerőből próbáltatok viszonylag gyorsan menni. Hát igen. Ott a lendület meg a bátorság vitte az életet. A bátorság, igen. Azért ezen már 4 tárcsafék van, tehát ezen például az is érdekes volt, ahogy hozzáérek a fékhez, egyből úgy megfogja a fék. Azért azt ilyen régebbi autóknál nem szoktuk meg. Tehát inkább ez a lassító berendezés jellegű szokott lenni. De hát mondjuk, ha összehasonlítjuk a mondjuk ilyen ladákkal, ilyesmi, amikkel mentünk, hát ahhoz képest azért űrhajó. Tehát, hogy... Pedig egyébként azért korban megint csak nem vagyunk annyira máshol, hiszen a 80-as hát évek közepe... Picivel. Hát egy picivel. Igen. Csak most átmentünk Oroszország után Japán, és most áttértünk Franciaországba. Igen, de hát mondjuk ez a Sárád, meg Öplóz, az abszolút, teljesen. Az egyébként abszolút. az Öplózzal jól is áll, meg 2 tizeden belül Igen. vannak, ugye lóerőben is azonosak. Igen. Úgyhogy pozitív volt. Na urak, akkor most menjünk át Olaszországba. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Partnerünk a 100%-ban magyar tulajdonú Vas acélcsarnokok. A műsor támogatója a Hedo Kft. Az út, ami összeköt. Menjünk át Olaszországba és nézzük meg egy olyan Fiat 500-ast, ami hát legalább remélhetőleg sokkal jobb élményt fog nyújtani, mint a korábban nem annyira nagy élményt nyújtó 595 Competizione. Ugye ez egy Giannini tuning verziója az 500-asnak, ami csak névlegesen 500-as, mert ugye ebben 500-as, 600-as és jelen esetben 800-as motorok is vannak. Ez lehetőség szerint a legnagyobb. Ez egy testvérpár, akiknek van egy római tuning műhelye, illetve volt, és újítgatnak föl mindenféle, meg tuningolnak mindenféle versenyautókat, többek között az 1927-es Mille Millián is indultak, de ilyen együléses versenyautókat is építettek, és kb. Minden Fiat modellt mókolt a brigád. A tulaj elmondása szerint hasonlóak, mint az Abarth, csak nem lett akkora a nevük, tehát hogy valószínűleg egy kisebb manufaktúra, hiszen az Abarthnak a neve még mindig fut, a Gianniniről meg viszonylag kevesen tudják. Magyarországon, ha bárki megkérdezi, akkor azt mondja, hogy étterme van biztos, de nem. Igen. Tehát ők nem azok. Úgyhogy mit tudunk még róla, amit esetleg nem mondtam el? Igazából ez maga a kerekesség különleges, ugye volt ennek egy ilyen Monte Carlo változat arról való, úgy lett vadászva ez a felni is hozzá. Tényleg szerintem nekem az a durva, hogy a 17 lóerős volt az alapba, és most pedig ezen a 800-as blokkal olyan 40-45 között van. Tehát, hogy azért történt egy nagyobb ugrás. Megemelték a lóerőt. Igen. Én nagyon régen voltam egyszer egy Fiat 500 találkozón, és egyszer egy ilyen OT szintű 500-ast vezettem. Vicces élmény volt. Most, hogy visszaültem, hogy odébb álljak ezzel, ez is ilyen nagyon közel vannak egymáshoz a pedálok, ilyen nagyon picik a pedálok, eleve nagyon pici az autó, tehát hogy érdekes lesz ez 40-45 lóerővel ez így. Ugye mentünk Kispolszkival nem túl rég. Igen.
Az is már a 30 lóerővel olyan vicces volt. Hát meg az eredmény azt másfélszer annyi. Ez meg másfélszer annyi, úgyhogy érdekes lesz. Igen, meg hát ez mondjuk olyan, mint hogy egy 1700, 1600, 1700 lóerős M5-tel mennénk így főszorozva. Utcaiból. Hoppá. Ugye? Csabi, neked így 500-ashoz régihez van-e bármi? Nincs tapasztalat? Nem sok. Nem. Akkor valaki döntse el, hogy kiveszi fel a hátára, és induljunk meg, mert ugye túl külön kérésére 2 kört megyünk ezzel is, úgyhogy... Ez a tempós kör? Még megyek vele szívesen először. Akkor menjél. Akkor... Óriási. Nagyon sokáig dolgoztak vele, ugye azt elmondta a tulaj, hogy a melegedését megoldják. Most is ugye nyitva van, mint régen a kis polckiknak. Igen. Illetve régen, most is. Csak azoknak így föntről. Csak azoknak pont fordítva, igen. Igen. Nem, alulról van nyitva. Igen. Óriási. Mi látvány ez a pályán, gyerekek? Nagyon vicces. Szalad a kis járgány. És azt kell mondanom, hogy lendületesen halad. Tehát... Sajnos azért a 52-9-et megfutni arra kevés arra kicsi esélyünk az van. esély, de azért... De így is csodálatosan jól néz ki, ahogy száguld. Kispók mit ment? Kispók 1.02, úgyhogy azt szerintem futva is. Viccesen néz ki János, hogy támaszkodik jobbra-balra, igen. Biztonsági öv nélkül kapaszkodik mindenen. Rászállt a tetejére a drón? Ja, Igen. Nem. Rálegyintette a negyediket. Ez nem az ő hangja. Ez nem. Jaj, de cukor. Hatalmas, nagyon vicces. Ezek a motorok is, amik még nincsenek az ilyen Euro 5-6-8-10-ekkel agyon verve, ezeket még élmény vezetni. Pontosan. Figyelj, a kanyarban nagyon megy, azt kell, hogy mondjam. Meg olyan, mintha az, hogy kanyar jön, az egyáltalán nem zavarná, mert nem mozdul meg a fordulat. A Tehát gáz ugyanazzal a nem, padlóval átmegy János mindenen. Igen. Hiha! Első köridő 1.02.522, összidő 1.57.544. Hát akkor a kispókot megveri 2 tizeddel, de látványra ennél sokkal jobbra Igen, számítottunk. sokkal jobbra. De hát korban nagyon jók vagyunk. Abszolút. Időben még így is. A sarád is csak 3 tizedre van előtte, ami 90 lóerős. Igen. Zseniális. Na mi zoom? Azért ekkora örömmel ilyen R5-ös versenyautókból szoktak kiszállni. Mire kell figyelni? Hogy úgy fogsz csúszkálni az ülésbe, hogy nagyjából néha jobb, ha kitámasztasz a túlodat. 3-as, azt hello. Csabi már azt gyakorolja, hogy a balosokban hogy fog a jobb ajtón támaszkodni. Én a 4000 környéken egy picit túlment, akkor váltottam. Jó. Nagyon vagány. Alapvetően időben sokkal jobbra számítottunk, de ez is tökéletesen jó, mert boldogság van az arcodon. 1 perc 02.522, ami azt jelenti, hogy 2 tizeddel gyorsabb, mint a 126-os kis Polszki, ami szintén ugye egy tuning változat volt. De hát
nincs messze a Sarát se, nincs messze a 316-os E21-es BMW, tehát nagyon jó helyen vagyunk. Korba meg az összes ilyen szoc terméket azt azért jócskán maga mögé utasította sok-sok másodperccel, és hát mosollyal szállták ki az arcodon. Abszolút, igen. Hát ugye az, hogy rosszabb az idő, az leginkább az, hogy olyan szinten csúszkálsz a kocsiba, hogy gyakorlatilag a kormányba kapaszkodsz. Tehát azt láttam, hogy Csabi gyakorolt, hogy a balosoknál hogy fog a jobb ajtón mondtam, hogy támaszkodni. jobb, ha kitámasz szembe. Tehát, hogy annyira csúszik minden. Meg én nem mertem vele felmenni a rázókra. Valószínűleg a Kispolszkival meg felmentünk, amennyire lehetett. De abból is adott a különbségre. Szerintem tök jól megy, meg tényleg nagyon vicces vele menni. Egy picit már mozgattam a fenekét is a második körbe, úgyhogy nagyon vicces. Az, hogy tök jót megy, az annyira látszik, hogy majd nézd meg az egyenesbe, egész lendületesen közlekedik. Igen, ott már negyedikbe kell jönni, harmadikba jössz a kanyarba. Meg láttam, a sikánőt is főhajtottad a negyediket, igen. Hármas kell. Ja, hogy itt a ide már négyet, igen. Persze. Hát olyan 4000 környékén én elváltottam, nem tudom, meddig lehetne forgatni. De nézd meg, hogy mozgásra ilyen kis makányul közlekedik. Halál vicces, imádom. Óriási. Az oda beesni a leghátsó kanyarba, az nagyon vicces. Igen, ott azért kapaszkodsz? Igen. És visszaváltasz harmadikba közben ilyen. Közben próbálsz az ülésben próbálsz maradni? kapaszkodni valahogy, mert csúszik az ülés, minden csúszik. Volt, hogy átcsúsztam a másik ülésre. Nem mondod. Tehát, hogy így... Jézusom, hát mik vannak? Csodálatos kis autó. Csabi spórolt a méterekkel. Na. Első köridő 1:02:2:90, összidő 1:57:028. 3/10 tudott javítani, és így ugye gyakorlatilag közelebb kerültünk a 316-os BMW-hez, és távolodunk a 126-os Fiattól. Most már 5/10 meg tudta verni a Polskit, úgyhogy... Hát az is egy tuning volt. Hát az is egy 30-valány lóerő volt, nem? Igen. Úgyhogy azon jó gumi is volt. igen. Meg tényleg azzal mentetek mindenen keresztül. Igen. Akkor több, mint le a kalappal. Nagyon vicces. És amellett, hogy vicces, szuper cukin néz ki. Imádnivaló. Tudtál egy 3/10 faragni a mindenit. Jani idejéből, úgyhogy további előnyöket szereztél a 126-os Kispolszkival szemben, így már fél másodperccel gyorsabb egy körön, és miután az is tuning, és azzal átmentetek a rázópon, mi ezt egy óriási időnek tituláljuk gyakorlatilag. Mesélj az élményeidről, mert te is nagyon boldogan röhögsz. Hát nagyon, hát a szenzációs élmény. Ezen nem lehet nem nevetni. Tényleg furcsa, hogy nem ülsz az ülésben, hanem csak úgy rajta. Igen. Semmi viszonyítási alapos, nem tudom, hogy én csúszok, vagy az autó mozog, vagy mi történik. Néha gondolkoztam, hogy próbálok jobbra támaszkodni, igen. Csak az ugye közben balra kanyarodnék, az nem annyira adja. Vagy így kikönyökölve kapaszkodni, de az se annyira jó, szóval nagyon nagy élmény, úgyhogy rendkívül mókás volt. Ennyi, tehát tényleg egyébként. A stabilitása nagyon jó az autónak, tehát fékre csak gondolni kellett egy icipicit a visszaváltásoknál, egyenesben 4, kanyarba 3. De még fék is van rajta egész. Van ahhoz képest. Ugye. Hát de kicsi a tömege, igen, tehát tök jó. De kanyarokban is úgy fordul, mint a gokárt. Tehát én nem mondom meg, hogy 40-45 lóerős, hogy őszinte legyek, de nagyon vicces volt, úgyhogy nagyon jó élmény volt.
A Renault rajtja mindkét pilótánál más. Jani picit tovább forgatja az autót, viszont felváltás után lassabban gyorsul. Csabi 0,53 G-vel gyorsul a rajtban, és a korábbi felváltása után tovább gyorsul, egészen 6,282 ezred másodpercig, amikor eléri a 60-at. Innentől egy ideig Csabi kanyar sebességei alacsonyabbak, lényegesebben erősebbeket fékez, mint Jani, látszólag nem volt elég biztos a tapadásban. Janié a legmagasabb kanyarsebesség, és az 1,12 G-s oldalgyorsulás. A maximális sebességünk az egyenes végén 98,99 km/h, összehasonlításképpen a Yaris T-Sport épp hogy egy picivel volt képes gyorsabban menni ennél, hiszen az átlépte a 100-at. A kis 500-as telemetriája már ránézésre is különleges, gyakoriak a sebességingadozások. Csabi rajtól jobban, de jelen esetben csak 50-es időnk van, ami 8,922 ezred másodperc. A hasonlóan kéthengeres Coore ezt 7,8 másodperc alatt teljesítette, azaz majdnem 1 másodperccel gyorsabban. Az első körön Jani kezdi gyorsabban a kanyarokat, de Csabi hagyja el nagyobb sebességgel azokat. A maximális G-erők közül csak a kanyarsebesség közelíti meg az 1 G-t, Jani egészen pontosan 0,97 G-vel kanyarodik a sikánban. A maximális lassulás Csabi produkálja, amikor az autó képességeihez túlméretezettet fékez a második kör harmadik kanyarja előtt. Itt Csabi egyébként 80 km/h-val fordul. Az egyenes végén a maximális sebesség 80,56 km/h Csabitól. Akkor megint csak nagyon szépen köszönjük a tulajoknak innen is, hogy hozták a kocsikat, mert nélkületek nem lenne lap timing. Nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok, tartsatok velünk ugye Facebookon, Instán és itt a YouTube-on is, jövő héten találkozunk, addig is sziasztok!